Ebben a videóban most meg fogom mutatni, hogy miket vettem ma. Ez összesen most 4 slime lesz, és nagyon jók. Legalábbis a színük az rettenetesen jó. És megmondom, hogy én most ki fogok próbálni egy dolgot, amihez kell testápoló, és kész. Én most egy ilyen gyümölcsös, mülleres testápolót fogok használni, nem tudom, hogy jó lesz, lehet, hogy nem. Ezért fogok kicsi kora slime-ot kipróbálni hozzá. Na, az első, mondjuk kezdjük ezzel. Letéptem itt a tetejüket, nem tudom miért. Már csak így automatikusan ki akartam vinni. Na, az első, az egy ilyen nagyon szép piros. Megmutatom a tetejüket. A következő, ez egy ilyen szép rózsaszín. Amúgy ezeket nem véletlenül választottam, így a legsötétebb, közepes sötét. És a legvilágosabb. Meg van egy átlátszó sárgás. És ilyen twinkles, vagy mi a jó Isten a neve, nem tudom. Twinkles, nem tudom. Na ugye, akkor kezdeném is ezzel. Szerintem ebbe is fogom izét tenni. Nekem még nem volt már egy párszor ilyen slime-om, és eladogattam. Ennek nagyon jó állaga van, és mindegy, ezek 300 forintok voltak, ez még 390. Itt van. És ilyen. Hát, ilyen hangja. És ezt így lehet ezt csinálni. Nem annyira úgy nyúlik, mint a slime, hogy ilyen, hanem így nyúlik, ugye? És nagyon jó puha, legszívesebben így odaadnám nektek, de nem lehet, sajnos. Hát ezzel próbálok egy kicsike slime rózsát csinálni. Hát ezzel nem lehet. Várjátok le, én teszem itt a kamerát. És ennek bazi jó színe van. Nagyon tetszik mindegyiknek a színe. Nagyon jó. Várjátok, csak viszket a vállam. És ezt előre leszögezném most, hogy akinek nem tetszik a videóm, az ne nézzen. És nem kérem a kommentjeiteket, amik rosszak. Legalábbis a pozitív kommenteket szeretem csak. Vagy fordítva? Nem tudom. Ha majd megnézem, kirakom, és majd holnap megnézem, és akkor megmondom a következő videóban, hogy hogy jó kommenteket írtatok-e, vagy nem. És amúgy nagyon köszönöm a 8 feliratkozót. Szóval, igen, nagyon köszönöm szépen. Na, a következő legyen ez. Ez nagyon szép színű, ugye, mint mondtam. Tiszta víz lett tőle a kezem. Nézzetek bele. Ez nem olyan állagú, mint a többi. Ebben ezért is tapolok. Jövök, ha kiszedem. Na hát úgy döntöttem inkább, hogy ezt is széttépem, és majd ennek keresek egy dobozt. Közben itt széttéptem, és
Úristen. Ennek gyönyörű színe van, látjátok? Lassatok. Nagyon ízé. Nagyon jó. Ebben meg majd a testápoló, mert kemény. Egy folyás testápoló. Ennyi elég, és ezt most össze kell gyúrni. Jó, de jó. Nekem ez nagyon tetszik. Ugye? Csak még nem gyúrtam össze. Na hát ez egy 20 perces folyamat lesz, szóval mindjárt jövök. Na, itt is vagyok, és még teszek bele kis testápolót, mert nem lett annyira jobb állaga. Jó, hát ugyanannyit tettem bele, így. És megint 6 órát fogom notkázni, mindjárt jövök. Hát még kell belerakni egy fújásnyit, mert kell. Nem tudom miért, de rakok bele, mert nem elég jó az állaga. Olyan kemény. Hát bevallom őszintén, ehhez a kettőhöz hozzányúltam. A pirosashoz, meg ehhez a másikhoz. Ehhez. És ehhez még nem, azért lepődtem meg ennyire. És ezt vettük 60-ba. A Müllernél van a Takkó mellett, ugye a Müller áruháznál, ott van egy ilyen sorbolt, és akkor az utolsó kínaiba. A Takkó mellett azt hiszem, vagy aki. A Takkó mellett vettem. Azt hiszem, nem tudom, majd keresek róla képet. Ilyenem, nincsen dobozva. Majd valahonnan szülni kéne dobozt. Mindjárt jövök, megkérdemáljátok venni a dobozt. Itt vagyok, és hoztam egy dobozt. Szép, fehér. És ebben így el lesz ez a szép kis slime macska. Na, és most jöjjön ez. Ó, de büdös. Mármint nem úgy mondom, hogy nagyon büdös, oda nem is szagoljátok meg. Ehhez is kell liszétes tapoló. Ez nem is nyúltam hozzá. Ehhez kevés tapoló kell, nem kell sok. Ugye ehhez is kevés tapoló kell. És ehhez szerintem egy fújás is elég. Jövök, ha összegyúrtam. Úgy döntöttem, hogy nem vágok, szóval, ja, nem akarok vágni, mert ezeket ki szoktam állítólag mindig kivágom. És, ja, most ezt is ki fogom itt vágni. Ezt a 5 másodpercet, vagy fél percet kb. Nem tudom mennyi volt. De igen, ez ilyen rózsaszín, és nagyon szép. És még egy kicsikítes tapoló kell bele. És most tényleg akarok vágni, mert 10 perc, max 10 perces videót szeretnék, szóval mindjárt jövök. Nem max 10 perces, hanem max 12 perceset szeretnék, jó? Addig, sziasztok! Itt vagyok, és ezt egy picit hagyom kint a levegőn, mert nagyon folyós lett. Na, és jön az Ucsó slime, és ez olyan szép sárga. És figyeljetek! És ilyen nagyon jó citromillata van.
kiaplikálni ebből a dobozból nagyon nehéz. De... Hát még nem próbáltam, de most megtapasztaltam, hogy nagyon nehéz. Cuppogása. Nagyon zserés állaga, de az illata nagyon finom. Ennek nagyon mindegyiket odaadnám, hogy gyurkásszátok amúgy. Annak a pár embernek, aki néz. Mindjárt itt vagyok, csak bejött valaki. Na és ez ilyen jó. És nem akar buborékos. Szóval, ja. Ez nem én voltam, mármint én, csak nem akarul. És nézzétek, hogy milyen eltársa. Na, és megnézem most, hogy halad ez a slime. Oké, na. Hát ennyi lett volna ez a videó, hogyha tetszett, lájkoljátok és iratkozzatok fel. Sziasztok!